Cső, halló, ki az? Cső, Kodi, én vagyok Dani. Merre vagy? Beszélnek el veled sürgősen? Itt vagyok a csizmiklónál. Jó, hallod, 5 perc múlva tudok, gyere ki. Oké. Na cső. Szállj be, cső! Na, gyere már! Megyek. Na, akkor az lenne az a fontos dolog, hogy a nagyfőnököt letartóztatták, és minket bízott meg abban, hogy kézbesítsük 50 kg heroint. Ó, tesó, ez kemény megoldozhatunk. Hát nem lesz egyszerű, az biztos. Na, már csak 25 mérföld addig a rejtekig, ahol tároltam. Hát akkor én addig elszívok egy jointot. Jó. Bazd meg, ez mitől lehetett? Kigyulladt a motor. Ezt nem gyújtottam be. Na hát ebben szerintem nem megyünk tovább, tesó. Ne bazd meg, gyalog kell menni. Istenem. Na futás. Na, mindjárt itt vagyunk. Hú, basszus. Na, itt vagyunk, jó van. Ez lesz az. Zsír. Hát, bazd meg, ez nincs itt. Biztos? Gyerünk, gyere! Gyere, riasztó, baszki, gyere! Húzzunk innen, elkapjuk a zsebbe. Fuck yeah! Faszom, kidöntöttem a oszlopot, várja újra. Hú, bazd meg, ez most nincs nyitva. Ezt figyeld. Elhagyjuk. Nem lőtted ki. Ja. Nem szexi legzene, ha rakkos lennél tetszene. Keleti replemez, körbe rajzolunk trészával. Jövünk utcával, sikátorral, térrel. Ez meg a pizzával, meg a bürokrata térrel.